az örökség újratanulása és a saját szái szerinti feldolgozása. Ez a szándék hallható ki a San Franciscóból származó Vadalma együttes új lemezének dalaiból. A Music of Elderflowers magyar népdalok kézműves átiratban című album zenéinek legbelső magja a magyar népdal, de új köntösben. A hanganyag a Vadalma magyarországi zenészek és az Egyesült Államokban élő diaszpóra közös munkájának gyümölcse, melyet most Magyarországon is több városban bemutatnak. Stábunk Debrecenben járt. Először állnak egy színpadon a debreceni Pendejének együttes és a kaliforniai Vadalma zenekar tagjai. Az amerikai együttes lemezbemutató turnéjának egyik állomása volt a Cívisváros. A Music of Elderflowers című albumon magyar népdalok hallhatók egyedi feldolgozásban. Az egész projekt az mint egy fantázia, és akkor létrejön ez a fantázia, és ez a szép benne, és azért nagyon hálás vagyok, hogy ezek a zenészek tudnak még csinálni, ami mondom neki. Tehát úgy választom ezek a dalok, amikor tudok képzelni, hogy hogyan szeretnék bemutatni őket. Bozzai Zina Amerikában született. Édesapja a II. Világháború után vándorolt ki az Egyesült Államokba. Az énekesnő nem beszélt magyarul, de mindig is foglalkoztatta a magyarsága. Először a népdalok szövegeit fordítgatta, tanulta, ma pedig már folyékonyan beszél magyarul. Nem értettem a szöveggel, itt memorizálom, hogy V-T-T-V-V. Mert ugye vegyétek, tegyetek, vigyék, vegyek. És akkor úgy kellett memorizálnom, mert nem tudtam, mit jelent. Bozzai Zina zeneszerzésből szerzett mesterdiplomát, aztán Magyarországra érkezett, hogy első kézből tanuljon népdaléneklést. Ezután pedig megalakult a Vadalma zenekar. Mindfajta nagyon élvezünk, tehát amikor tanulunk az eredeti felvételektől, nagyon élveznek a fiúk, a hegedűs és cselló, hogy tudnak tanulni ezek a részleteket, és nagyon szép kis díszítések, mint minden. És az is élvezünk, amikor van egy olyan dalom, ami gyönyörű, és másképpen tudunk mutatni a gyönyörűség, ami benne van. Lemezbemutató turnéjukon a brooklyni, a manhattani és a szatmárnémeti helyszínek után Debrecenben zenéltek a Pendejének együttessel. Zinával pár évvel ezelőtt ismerkedtünk meg egy népzenei táborban, az egyszólamtáborban. Igazából én már hallottam róla korábban, hogy van egy ilyen, hát végül is csodabogárnak nevezhetnék sokan, hogy magyar felmenőkkel rendelkezik, és ő elkezdte kutatni a gyökereit, és járja az egyszólamtábort, más népzenei táborokat is, illetve járja Erdélyt. És itt megismerkedtünk, utána pedig ő hallott a tanítványokról is, ugye a televízión keresztül, a Fölszállott a Pávában látta így a lányokat, mint Pendejének együttes. A gimnazista lányok nagyon örültek a felkérésnek. Minden tiszteletem az övék, hogy így Amerikába több ezer kilométerre ennek a zenének a hazájától tudják ezt véghez vinni, és teljesen olyan szintre emelni, amit egy hazai zenekar is megirigyelne. Zina zenésztársai Matthew Semela és Misha Kalikulov is már a világot bejárták. Több híres előadóval is zenéltek már együtt. A magyar népdalok világa teljesen elvarázsolta őket. A Vadalma zenekar többször játszik olyan helyeken, ahol kevés magyar van. Mégis töretlen a sikerük. Nekem olyan fontos, hogy a hagyományaink, még a nyelvünket tartunk, és szép ez a gazdaság, ez a sok különböző, hogy mondom, a sokszínűség, ami benne van. Szóval az nekem, ez a tartás, az mint, hogy az életünkben, mint egy mező a virágok nélkül, úgy az élet a hagyományok nélkül. Zina most Budapesten él, nemrég költözött haza, de ettől függetlenül több koncertjük is lesz még Amerikában. Jelenleg új átiratokon dolgozik.